Nézzük akkor a harmadik feladatot az érettségi anyagok közül. Az AN sorozat tagjaira n nagyobb egyenlő 2 esetén az AN egyenlő AN-1 plusz n összefüggés teljesül. Vagyis az azt jelenti, hogy a sorozat minden tagja az előző tag értéke plusz n összegből adódik. Ez természetesen, ahogy a feladat ír is, ugye csak n egyenlő 2, ugye nagyobb egyenlő 2, tehát a második tagtól kezdve érvényesülhet, hiszen az első tag előtti tagot ugye nem fogunk találni. Tehát a sorozat második tagjától kezdve az előző tag értéke plusz az n értéke együtt adja az adott tag értékét. Egy négyszög belső szögéig fogva mérve A1, A2, A3 és A4, de magyarul ennek a bizonyos sorozatnak az első 4 tagja adja egy négyszög belső szögeit. Hát nézzük, hogy mit tudunk ebben tenni. Először is próbáljuk kifejezni ugye az A2-t, A3-at, A4-et, tehát magyarul a sorozatnak a második, harmadik és negyedik tagját próbáljuk kifejezni a sorozat többi tagjával. Mutatom is, hogy mire gondolok. Pontosabban leírjuk lényegében a szabálynak az alkalmazását. Az A2 az egyenlő lesz az A1 plusz 2-vel, miért is? Ugye a szabály az, hogy az előtte lévő tag, ez jelen esetben ugye az A1 tag, plusz n, tehát az adott tagnak az indexe, a sorszáma, ez az A2 esetében, tehát a sorozat második tagja esetében nyilván 2. Tehát az A2-nek, a sorozat második tagjának az összege, vagy értéke, ez ugye az A1 plusz 2-ből adódik. Az A3, tehát a sorozat harmadik tagja értelemszerűen megint csak ugye az előtte levő tag, tehát az A2 plusz 3, ugye az A3-nak már 3 az indexe. És végül az A4-nél gyakorlatilag ugye ezt mondhatjuk el, előtte levő tag, tehát A3 plusz 4, hiszen az A4-nek az indexe már 4. Na most, ha jobban megnézzük, akkor mindig tagot ki tudjuk fejezni pusztán az A1 segítségével, mert ugye az A3-nál azt írjuk, hogy ez egyenlő az A2 plusz 3-mal. Na de az A2-t már egyen föntebb kifejeztük abban a formában, hogy A1 plusz 2. Ugye? Tehát, hogyha ezt az A1 plusz 2-t behelyettesítjük ide az A2 helyébe, akkor az A3-at is felírhatjuk úgy, hogy A1 plusz 2 plusz 3. Itt kicsivel odébb látszik is, de bocsánat, itt egyenlőbb. Tehát nem csak az A2-t tudjuk felírni az A1 segítségével, az A1-jel kifejezve, hanem mindegyik tagot, az A3-at ugye így, hogy megbeszéltük, hogy A1 plusz 2 plusz 3. A következő sorban megint ugye ezt a gondolatmenetet játszhatjuk le, hogy hát az A3-at azt mi már kifejeztük az előbb, ugye abban a formában, hogy A1 plusz 2 plusz 3, tehát ezt megint csak behelyettesítettem ide, és akkor az A4 az egyenlő lesz A1 plusz 2 plusz 3 plusz 4. Tehát tulajdonképpen eléggé leegyszerűsödik a meghatározása a sorozat tagjainak. Mindegyiket ki tudom fejezni úgy, hogy az A1-hez, a sorozat első tagjához sorban először 2-t adok, aztán a következő tagnál már 2-t és 3-at, a negyedik tagnál pedig 2-t, 3-at és 4-et. Nyilván ezeket a konstans számokat össze tudjuk adni, tehát rövidebben is föl lehet írni, ugye az A3 az lesz A1 plusz 5, az A4 pedig A1 plusz 9 lesz. A lényeg az, hogy az adott négyszögnek a belső szögének az összege nyilván ennek a 4 tagnak az összege lesz, tehát az A1, A2, A3, A4, vagyis abban a formában, hogy most felírtuk, az A1, meg az A1 plusz 2, meg az A1 plusz 5, meg az A1 plusz 9. Tehát összesen ugye van 4 darab A1, meg még, azt mondja 9, meg 5, az 14, meg 2, 16. Tehát magyarul, ha összevonjuk ezeket a kifejezéseket, akkor 4 darab A1-ünk van, és még 16. Négyszög belső szögeiről van szó, amelyről tudjuk, hogy összesen 360 fok, tehát fel is írhatjuk, hogy 360 egyenlő 4A1 plusz 16, ugye ezt az előbb számoltuk ki. Innentől már ugye sétagalop, tehát pár mozdulattal bárki meg tudja oldani. Nyilván a 16-ot kivonjuk mind a két oldalból, 344 lesz egyenlően 4 A1-jel, ekkor már csak el kell osztani 4-jel mindkét oldalt, és megkapjuk az A1, az bizony 86. Ez azt jelenti, hogy az első
szöge, ennek a négyszögnek 86, a második ugye 88, aztán 91 és végül 95 fokosak lesznek.